Nemrég ugye az indonéz nagykövettel beszélgettünk arról, hogy a két ország között mennyi azonosság van, és a két nép mit és milyen mértékben tud tanulni egymástól. Talán azt kevesebben tudják, és minden megtiszteltetés az nekünk, hogy létezik nem csak egy ember, de az, aki most képviseli Olaszországot, tehát Olaszországban sokan nagy tiszteletben tartják a magyar nyelvet, a rovásírást, és tehát a rovásírást és egyáltalán a magyar kulturális hagyományokat, történelmünket. Mi több könyv is született erről, és ennek kapcsán nagy tisztelettel köszönjük Michelangelo Naddeo urat Olaszországból. És természetesen. És kedves kolléganőnket, Fábián Noémit, aki segítségünkre lesz a beszélgetésben. A nézők szerintem sejthetik, hogyha egy író ellátogat hozzánk, az azt jelenti, hogy valamit írt, valamit kiadtak, és valamit szeretne bemutatni. Így van ez. Viene qui a Budapest. Supponiamo che ha scritto qualcosa e vuole presentare qualcosa. Cos'è questo? Sì, ho scritto 3 libri sulla storia ungherese. Il secondo in particolare è importante perché ricostruisce una parte della popolazione ungherese. 3 könyvet írtam, ebből a második az egyik leglényegesebb, hiszen ez feleleveníti a magyar nép történetét. Sono quegli ungheresi che all'inizio del primo millennio avanti Cristo sono partiti e sono giunti in Central-Asia. Ez azoknak a magyaroknak a történetét mutatja be, akik Krisztus előtt 1000 körül elindultak Ázsiába, és ott maradtak. E che poi nei primi secoli dell'era cristiana fino all'895 sono ritornati a casa in Ungheria. És ők azok, akik a honfoglaláskor visszatértek hazánkban. És miért pont, bocsáss meg, miért pont erre a napra esett a választása, mert ugye ma mutatják be 17-én a könyvet. Perché proprio oggi ha fatto la presentazione del libro? Perché so che il 20 è la vostra festa nazionale e quindi voleva essere un regalo per voi. Tudom, hogy 20-án van a nemzeti ünnepe a magyaroknak, és ezt ajándéknak szántam. Hát nagyon megtisztelő, köszönjük szépen. Grazie. Il libro che ho presentato oggi comunque riguarda la scrittura ungherese. Az a könyv, amit ma mutatod be, az a magyar írásnak, a rovásírásnak a történetét mutatja be. Ritengo di aver dimostrato che la scrittura ungherese è vecchia di parecchie migliaia di anni. Tudtunk adni, hogy a magyar írás az több ezer éves múltra tekint vissza. Questa scrittura che esisteva in centro Europa già all'inizio del secondo millennio avanti Cristo. Ez az az írás, ami már Krisztus előtt 2000-ben is létezett itt Közép-Európában. È stata poi copiata dai Fenici in Ugarit, dove sono state trovate scritte in caratteri cuneiformi. És tulajdonképpen az ugariti ABC az ennek egy másolata. Che comunque sono una chiara traslitterazione di una scrittura ungherese. Tehát ez az magyar írásnak az átírása tulajdonképpen. Az emberben rögtön felmerül, hogy egy olasz embert mi motivál, hogy a magyar történelem iránt érdeklődjön, és honnan ez a szeretet? Én megelőlegezem, de azt érzem, hogy aki 2 könyvet is ír rólunk, a mi történelmünkről, azt szereti a magyarokat, a magyar népet. A rovásíráson túl több minden is di un uomo italiano verso la cultura ungherese. In effetti all'inizio è nato come interesse personale, perché anch'io avevo il problema di sapere da dove venivo. Eleinte ez teljesen személyes okokból született, ő is meg akarta tudni, hogy ő honnan jött. Noi europei in effetti siamo tutti mischiati, mixed. Mi itt Európában mindannyian egy keverék részesei vagyunk, vagy részei vagyunk. Tehát, volevo cercare di capire quali erano i primi europei. Meg szerettem volna tudni, hogy kik voltak az ős európaiak. E mi sono imbattuto negli ungheresi. És így akadtam a magyarokra. Che erano qui sicuramente da millenni. Akik biztosan, hogy több ezer éve laknak itt. O comunque sono gli unici che hanno lasciato tracce anche nell'età del bronzo. Ők az egyedüliek, akik már a bronzkorba is hagytak nyomokat. E queste tracce, ritrovamenti archeologici per lo più, dimostrano che sia culturalmente sia artisticamente c'è una continuità tra l'arte e la cultura dell'età del bronzo fino a oggi in centro Europa. E questa cultura è la cultura ungherese. Az archeológiai ásatások bizonyították azt, hogy mind kulturálisan, mind művészien van egy kontinuitás, egy kapcsolat, ami összeköti a bronzkort napjainkkal.
Itt ugye már elhangzott a kérdés, hogy ez több, mint érdeklődés, ez szeretet, ugye ezért született a könyv. És látszik is rajta, hogy van egy vonzódás a magyar néphez, a kultúrához. Mikor lett ez teljes? Menet közben, vagy már úgy fogott neki? Questo si vede che è un amore, non solo un puro interesse per la cultura ungherese, ma quando è nato questo rapporto tramite la procedura della scrittura oppure anche prima? Ma la prima volta che sono venuto in Ungheria ho avuto un'esperienza unica, indimenticabile. Első alkalommal, amikor Magyarországra jöttem, hihetetlen élményben volt részem. Stavo attraversando l'Est Europa in macchina. Autóval jöttem Kelet-Európán keresztül. Venivo dalla Polonia, attraversato la Cecoslovacchia. Lengyelországból indultam, átjöttem Csehszlovákián. Era l'epoca del comunismo. Kommunizmus volt akkor még. Le città erano grigie, tristi. Minden egyes város sötét volt, szürke, szomorú. Finché sono arrivato a Budapest da un larghissimo viale che non ricordo, non sarei in grado di dirvi qual è. És egyszer csak megérkeztem Budapestre, egy hihetetlenül széles sugárútnál, nem tudom melyik volt az. A mezzanotte. Éjfél volt. E c'era gente per strada, luce tantissima, parecchie Mercedes, pizzerie aperte a mezzanotte. Mindenhol emberek, fények, pizzériák voltak nyitva, és az emberek kint éltek az utcán, jó autók parkoltak. Sembrava di stare in un altro mondo, sembrava di stare a Roma. Mint hogyha egy egész más világba érkeztem volna, vagy éppen haza Rómába. Questo è l'epoca del comunismo. És mindez a kommunizmus alatt. Azt kívánjuk, hogy ez a szeretet maradjon meg, őrizzen meg bennünket a szívében, jelenjen meg minél hamarabb magyarul ez a könyv, hogy a teljes terjedelmében elolvashassuk, és zárásként hadd tudjuk meg, hogy mind dolgozik most, mi lesz a következő mű. Speriamo che questo amore per la cultura ungherese rimanga ancora e di leggere la traduzione del libro, ma vogliono sapere cosa fa adesso, che lavoro. Io praticamente non faccio niente, sono a casa, pensionato. Ő amúgy semmit nem csinál, otthon ül nyugdíjasként. Questo è il miglior periodo nel quale occuparsi di cose serie, nelle quali durante la vita normale, nella quale si lavora prima di tutto, non si ha tempo di fare. Most tud igazán komoly dolgokkal foglalkozni, hiszen amikor aktív volt és dolgozott, akkor a komoly dolgokra nem jutott idő. Egy rövid záró kérdés lenne még. Azt tudjuk, hogy a közvélemény nagy szeretettel fogadja a könyvet. A tudományos világ mit szólt, a magyar és a nemzetközi? Il mondo culturale e anche scientifico cosa dice dell'idea da lei proposta? Non lo so. Ho ricevuto molti mail pieni di insulti, ho ricevuto molti mail che dimostravano un estremo interesse e addirittura da parte di qualche ungherese la gratitudine per quello che avevo fatto per l'Ungheria, il che mi ha quasi commosso. So che è un argomento ostico, molto difficile da trattare in Ungheria. Io credo che questa possa essere un'occasione nella quale la questione ungherese, come diremmo noi in italiano, the Hungarian issue, become a European issue. Rengeteg e-mailt kapott, voltak, akik támadták, voltak, akik különös érdeklődést mutattak iránta, de ami tulajdonképpen tovább vitte, az a sok támogató e-mail a magyarok részéről. Gli europei dovrebbero sapere tutti che gli ungheresi hanno contribuito al cultural heritage dell'Europa e hanno contribuito con tante cose buone. Minden egyes európainak tudnia kell, hogy a magyarok nagy mértékben hozzájárultak a kulturális örökségünkhöz, és ezt jelentős mértékben tették. E questo non è successo dopo l'895, è successo anche migliaia di anni fa. És ez nem csak 895-től van így, hanem sok-sok ezer évvel ezelőtt kezdődött. Will be published in the website, in my website, Michelangelo.cm, and you can read it and see it there.
Minden esetre az összes adat és kép, amit ma este elmondok, azt a honlapomon, a Michelangelo.cn-en nyilvánossá teszem. This is the most ancient civilization of Europe. Ez Európa legrégebbi civilizációja. And Hungary is really in the middle of it. Ennek a közepén található Magyarország. We are in about 5000 BC, millennium plus millennium more. 2000-ben vagyunk Krisztus előtt, 2000. The Ukrainians have a theory that this civilization, Tripilia, which extended in Ukraine, az ukránoknak az az elképzelése, hogy a tripoljai kultúra spread to the rest of this area, including Italy. Ezen a területen terjedt el, beleértve Olaszországot is. So this is not my invention. Tehát ezt nem én találtam ki, ezt már mondták előttem is. But it's funny that the Ukrainians say that, and not the Hungarians. De furcsa számomra, hogy ezt az ukránok mondják, és nem a magyarok. And the most important artifacts of this civilization were not pottery. És ennek a kultúrának a legfontosabb leletei, azok nem a cserépedények. Pottery has been found in Ukraine. Ukrajnában sok cserépedényt találtak. Was gold and later bronze, which came from the Carpathian Basin. A bronz és arany, később arany leleteket találtak a Kárpát-medencében. This artifacts that I have called gold idol, ezek a leletek, amit én aranybálványnak hívok, have been found all over this area. Ezen a területen találták őket. Most of them in this area, what is now Eastern Austria and Carpathian Basin. A legtöbbjüket viszont ezen a kisebb területen, ami a Kárpát-medencét és Kelet-Ausztriát foglalja magában. Some of them are in the Wien Historisches Museum. Egyesek a Bécsi Történelmi Múzeumban találhatók meg. Some others are in the Magyar Nemzeti Museum. Mások viszont a Magyar Nemzeti Múzeumban. What is important to say that these idols were also in Greece and even in Troy. De ami nagyon fontos, hogy ilyen aranybálványokat találtak Görögországban és Trójában is. This idol was the symbolic representation of the Mother Goddess. Ez a bálvány az Anyaisten szimbolikus ábrázolása. Let's see this one. Lássuk csak ezt. This is the biggest I have seen. It's as big as this. Ez a legnagyobb, ez körülbelül ilyen. And you know from where it comes? Tudják, honnan való? Romania. Romániából. But not from south of the Danube. Whatever is being found in Romania comes from north of the Danube. That means Pannonia. That means Carpathian Basin. Hanem bármit, amit Romániában találnak, azt mindent a Dunától északra, vagy a Kárpátoktól északra, tehát a Kárpát-medencében találnak. So, the hole in the center was the uterus. Lyuk itt a közepén, ez az anyaméhet ábrázolja. You have the breast here. Itt vannak az emlők. Maybe the head with the eyes. Talán ez lehet a feje a szemekkel. Maybe two holes because this was an applique. Vagy akár csak két lyuk, hiszen ez egy jelvény volt. Okay. Of course, the Hungarians know very little about this. Because a magyarok nagyon keveset tudnak erről. At this time, there is 4000, 5000 BC. The Hungarians were not there.
Mert ebben az időben, 4000-ben, 5000-ben Krisztus előtt a magyarok nem voltak itt. At that time the Hungarians were a barbaric population coming from Jugra. Ebben az időben a magyarok egy barbár nép voltak, akik Jugriából jöttek. The Hungarians were not there. I will try to prove that the Hungarians were here. A magyarok nem voltak itt, de én most bebizonyítom, hogy igenis itt voltak. That these people are your ancestors, the people who lived here. Hogy ezek az emberek, akik itt éltek, azok az önök elődei. It will be very simple to show it to you. Because these things, which are 7,000 years old, moved from here to Central Asia. Nagyon könnyen be tudom bizonyítani, hiszen ezek a leletek, ezek a jelképek 7000 év alatt, 7000 évvel ezelőtt elvándoroltak Közép-Ázsiába. And from Central Asia, in 895 AD, designs similar to this and to other that I will show you reappear in Europe. És ugyanezek a szimbólumok 895-ben Krisztus után megjelennek a Kárpát-medencében, Európában. These Hungarians had moved to Central Europe, had brought this thing there, and after 2 millennia they had lived in Central Asia. They still had the same symbols of their religion. A magyarok elvándoroltak a Közép-Ázsiába, magukkal vitték ezeket a szimbólumokat, majd 2000 évvel később visszahozták ezeket Közép-Európába. These symbols do not have legs, do not have engines. Somebody must have brought it from here where they originated. Mivel ezeknek a szimbólumoknak, mint látják, nincsenek lábaik, tehát biztos, hogy valakiknek vinniük kellett őket. To Central Asia and later back to Europe. Közép-Ázsiába, és onnan pedig vissza Európába. Okay, next. This small culture, which was as large as the Balkans, expanded in 3000 BC down to the Indus Valley, Sumeria, Oxiana and the Middle East. Ez a kis kultúra 3000-ben Krisztus előtt elvándorolt a Sumériába, Oxiánába és az Indus völgyébe. The typical let's call it idol, but I don't like this term, but let's call it idol. Let's call it symbol of sacredness. This was a symbol of sacredness. You can call it idol, you can call it symbol of fertility, whatever. Hívhatjuk ezt bálványnak, hívhatjuk ezt termékenységi szimbólumnak, bárminek. De These symbols were important because the Hungarians for thousands of years have used colors and have hung to their colors these symbols, the gold idol, or other symbols that we will see, exactly in the same way as today we hang a cross. Ez nagyon fontos szimbólum volt, mivel a magyarok ezt úgy viselték a nyakukba akasztva, mint manapság a keresztet. How is it possible that that culture could expand to such a large area? Hogyan lehetséges, hogy ez a kultúra ilyen nagy területet tudott meghódítani? Next. Very simple. Because someone in this area, around the Carpathian Basin, in the 4th millennium, at the end of the 4th millennium, in 3000 BC, invented animal traction. Nagyon egyszerűen, mivel itt a Kárpát-medencében valaki vagy valakik 4000-ben Krisztus előtt feltalálták az állatvontatást.
valaki vagy valakik 4000-ben Krisztus előtt feltalálták az állatvontatást. This thing comes from Ukraine. Ez a lelet Ukrajnából származik. This is carbon 14 dated, so the dating is reliable. Izotópiás vizsgálattal határozták meg a korát, tehát nem egészen pontos, de megbízható. A lot of Hungarians say that this is older. Sok magyar azt mondja, hogy ez még régebbi. But they don't have the carbon dating. De nem vizsgáltatták be. And anyway, this is not considered to be important. Tehát ezek szerint nem is fontos. Again, this map was not made by an Hungarian. Ezt a térképet nem egy magyar készítette. This map was made by Irenaeus Matusik. Ezt a térképet Irenaeus Matusik készítette, nem magyar. Next. Approximately at the same time, 4000 BC, some centuries earlier or later, körülbelül ugyanebben az időben, Krisztus előtt 4000-ben, vagy néhány századdal előtte vagy utána, somebody invented bronze, approximately in the same area. Valaki feltalálta a bronzot ugyanebben a régióban. This comes from a book of John Dayton. Ez John Dayton könyvéből származik ez a térkép. Is it possible that every time I want to know something about the history of the Hungarians, I must consult foreigners? Lehetséges az, hogy bárki, aki most szeretne tudni valamit a magyarok történetéről, az külföldi könyvekbe kell ezt kutassa? Of course. The Hungarians were in Jugra. They were barbars at this time. Tudjuk, hogy a magyarok Jugriába voltak ebbe az időbe, és barbárok voltak. Next. We are now around 2000 BC. The Indo-Europeans, the Semites, attack this area. They take Mesopotamia. They start coming to Tripilia. They destroy the Tripilia civilization. Pannonia is what remains of the previous civilization. 2000-ben járunk Krisztus előtt, az indoeurópaiak, a szemiták meg előzönlik ezt a térséget, Tripoljébe eljutnak. Again, Pannonia is in the middle of it. Ők kezdik itt a civilizációt, természetesen Magyarország ennek a területnek a közepén van. These are the typical artifacts that characterize this area. Ezek olyan leletek, amik ezt a területet jellemzik. At this time. Ebben az időszakban. What must be said is that all these things, so let's say most of these things, were made in the territory of what is now Hungary. Nagyon fontos megjegyezni, hogy ezeknek a dolgoknak a többsége, vagy szinte az összes a mai Magyarország területén készült. And they were exported in this area, what is now Germany and Poland. This line actually represents the most northern limit of the manufacturing of these artifacts. Erről a területről vitték el őket Németországba vagy Lengyelországba. Ez a felső piros vonal az, amelyik mondjuk a határát képezi annak, ahol még készültek ilyen leletek. Tehát a piros vonalon belül készültek, de elterjedtek azon kívül is. This spiral bracelets were still used, and they were the same, no doubt, by
people in the north of Europe between 800 AD and 1200 AD. Ezek a spirálkarkötők, ezeket használták, természetesen ma is használják, de ezeket körülbelül Krisztus előtt 800 és Krisztus után 1200 között készültek. Készülhettek. Okay, next. So the Indo-Europeans arrived also in Europe. Tehát az indo-európaiak megjelentek Európában. Where do you think that the Indo-Europeans went first when they moved? I will tell you, they went to rich areas. És mit gondolnak, hova mentek először? Természetesen a gazdag vidékekre. Like the Tsigani. Mint a cigányok. Their culture is very similar. Their ancient culture. Az ő kultúrájuk, az ő régi kultúrájuk nagyon hasonló volt. Today they say that their culture is the best in the world. Manapság úgy tartjuk, hogy az övéké a legfejlettebb, legjobb kultúra. These Indo-Europeans moved looking for rich areas from where a scholar of the Academy of Sciences of Russia says that could be extracted large tributes. This is where they went. Az indo-európaiak a gazdag területekre mentek, ahogy egy orosz tudományos akadémia tudósa fogalmaz, oda, ahonnan hasznot tudtak húzni belőle. After having destroyed Tripilia, they entered the Carpathian Basin, and around 1200 they became the majority in the Carpathian Basin. Miután a tripóliai kultúrát teljesen tönkretették, megérkeztek a Kárpát-medencébe, és 1200 körül már ők lettek a domináns kultúra. Before that time, the Hungarians who lived in the Carpathian Basin buried their dead. Azelőtt a Kárpát-medencében élő magyarok elvándoroltak ennek. Temetkeztek, bocsánat. When the Celts become the majority, people in this area start becoming incinerated. Amikor viszont megérkeztek az indo-európaiak, akkor hamvasztani kezdték a halottaikat. At this time, the Hungarians start a diaspora. Ebben az időszakban a magyarok elkezdtek terjeszkedni, elkezdtek elvándorolni innen. They leave the Carpathian Basin, some of them go to the north, some others to Britannia, others to Pannon Iberia. This area, egyesek északra, mások Britannia fele, mások Pannon-Ibéria fele vándoroltak. The Indo-Europeans have another term for this area. They call it Celtiberia, Celtiberia. Az indo-európaiak Keltibériának hívják ezt a területet. These people were not Celtiberian because they did not incinerate their dead. Ezek az emberek itt soha nem voltak kelta-ibériaiak, hiszen ők soha nem hamvasztották a halottaikat. And because the same artifacts archaeological artifact that has been found here, és mivel ugyanazokat a leleteket találtuk meg itt is, have been found here and here. Amiket itt, a Terra Mare területén, és itt is megtaláltunk a Kárpát-medencében. These people who were fleeing the Celts and coming from the Carpathian Basin. Ezek olyan emberek voltak, akik féltek a keltáktól, és a Kárpát-medencéből jöttek ide. The design that is chosen for this civilization or culture, a minta, amit ezúttal választottam, ami a kultúrát jelképezi, is what I have called the crown of spirals. Ezt én úgy hívom, hogy spirálkorona. The crown of spirals. Ezt én úgy hívom, hogy spirálkorona. So you have
crowns of spirals all over this area. Tehát ezen a területen belül, ezen a vonalon belül mindenhol spirálkoronákat találnak. This is from Georgia, this is from Hungary, Ez this is from Örményországból van, Turkey, ez Magyarországról, ez Törökországból, this is Etruscan, this Ez is from Etrus. Yugoslavia, ez Jugoszlávia egykori területéről való, this is from Pannonibéria, ez Pannonibériai, this is from Messapia here, ez Messapiai, Mykene, Mykéné, Kypros, Ciprus, Elades. Elabesz. This is what happened in Europe. Ez történt Európában. Around 500 BC, Krisztus előtt 500-ban, vagy körülbelül, the Indo-Europeans took control of all of Europe. az indo-európaiak átvették a hatalmat egész Európában. The Pericles age starts at the beginning of the 5th century BC. Periklészi ideje elkezdődött Krisztus előtt 500 körül. The Etruscan king of Rome is killed in 509 BC by a Latin king. Egy latin király megölte az etrusz királyt Krisztus előtt 509-ben. Other things happened in this area, and since there, the world has lost its peace, and for 2,000 years now, for 2,500 years now, we haven't done anything but fighting each other. És akkor elveszett a béke, azóta nem csinálunk más, csak egymás ellen harcolunk. The Hungarians were a matriarchal, peace-loving, democratic population. A magyar nép matriarchális, békeszerető, demokratikus nép volt. This is recognized by everybody. It's not me who's telling something new. Ezt mindenki tudja és elismeri, nem én vagyok az, aki ezt megállapítom. And they were replaced in Europe by the Indo-Europeans, who had completely other attitudes. És őket igázták le tulajdonképpen az indo-európaiak, akik egészen más kvalitásokkal rendelkeztek. Some other Hungarians decided to leave Europe and go as far as possible from the area which was under control of the Indo-Europeans. Néhány magyar úgy döntött, hogy elhagyja Európát, amit megszálltak az indo-európaiak. I'm sure that the Hungarians, when they left Hungary, they knew where they went. They had friends here. But this is another long story. Én biztos Maybe vagyok another book. abban, hogy a magyarok, amikor elhagyták ezt a területet, és idejöttek, akkor tudták, hogy hova jönnek. Tehát biztos voltak barátaik, de ez egy következő témája lenne. In around 1000 BC, some Hungarian tribes left Hungary, left the Carpathian Basin. Be careful, left the Carpathian Basin, where they lived as farmers. They were not nomads. The Hungarians in Europe in the Bronze Age were not a nomadic population. They were farmers. Krisztus előtt 1000-ben néhány magyar törzs elhagyta a Kárpát-medencét, ahol mezőgazdasággal foglalkoztak azelőtt. Felhívom a figyelmet, hogy nem nomádok voltak, hanem rendes gazdaságot folytattak. They moved, and we have found. I mean, I don't want they to think that I found. We, I mean, the humans. Okay? The archaeologists have found. Nem szeretném úgy gondolni, hogy én találtam, tehát a régészek találtak. Amikor azt mondom, hogy mi találtunk, a régészekre gondolok. What they call princely graves, tombe principesche. Királyi sírokat találtak a régészek. In Tuva. Tuvában.
They have found a cemetery with thousands of kurgans in Pacific. Több ezer kurgánból álló temetőt Pazírikban. They have found another rich grave in Essex. Egy másik gazdag sírt Ességben. In this place in 500 BC, these people writing, they could write. Ezen a területen élő emberek Krisztus előtt 500-ban írni tudtak. We only have 22 letters of the alphabet of these people. 22 betűnk van, amit ők le tudtak írni, és amit ma is megtalálunk. 18 of those letters are the same letters that are in the Latin alphabet, in the Ravashirash, and I know 3 words. One is Ravashirash, the other one is Nem, and I forgot the third one. I'm sorry. Köszönöm szépen, 3 szót tudok magyarul, az egyik a rovásírás, a másik a nem, a harmadikat meg már el is felejtettem. And 18 of them, 18 out of 22, were common to the runes, the Ravashirash, the Latin alphabet. Ebből a 22 betűből 18 megegyezik, tehát ugyanazokat megtaláljuk a rovásírásban, a rúnákban és a latin ABC-ben is. Nobody is interested in this alphabet, not even in Hungary. Senkit nem érdekel ez az ABC, Magyarországon sem érdeklődik senki ez iránt. Do you want to know what was the fate of this alphabet? What is the, how to say, Tudni the szeretnék, present fate of this alphabet? mi lett a sorsa ennek az ABC-nek? The Turks were a population that does not appear in history before maybe the beginning of our era, or if you want, say 100 BC, 200 BC. I allow you 300 BC. A törökök, akik nem jelentek meg a történelembe 200, maximum 300-ig Krisztus előtt. At that time, the Turks, in any case, were living west of the Zungarian Gate. They were living north of China. Abban az időben a dzungáriai szorostól nyugatra éltek. Okay. Somebody, a Turkish engineer are bad people, you know. Egy török mérnök, nevezzük így, a mérnökök azok nagyon rossz emberek, megjegyzem. I forgot the name, but it's better forget, okay? Elfelejtettem a nevét, de jobb is elfelejteni. Now this guy says that alphabet was Turkish. Ő azt állította, hogy ez egy török ABC. Better the Hungarians, they don't say anything. Okay. Még mindig jobb, mint a magyarok, mert ők meg semmit nem mondanak róla. Okay, there are some other migration, but we must hurry up and we go to the next. So, the Hungarians spent 2,000 years in Central Asia, first of all around the Altai. Tehát a magyarok először Közép-Ázsiába érve, először Altáj vidékére érkeztek. Later on, when also these areas started becoming dangerous, aztán később, amikor veszélyessé vált a vidék, they found another basin. The Hungarians loved basins. Találtak egy másik medencét, a magyarok ugyanis nagyon szeretik a medencét. The Tarim basin. A Tarim medencét. And they all moved there. És oda költöztek, oda vándoroltak. There is a simple reason. Egyetlen oka volt ennek. Were peace-loving people. Ez egy nagyon békeszerető nép. They were not raiding other populations or
Nem fosztogattak másokat, nem rohantak le. They wanted to live in peace. Egyszerűen békében akartak élni. This Tarim Basin, as the Carpathian Basin, was a fortress. A Tarim-medence ugyanúgy, mint a Kárpát-medence egy erődként működött. You had mountains all around. Hegyek veszik körül. This is the Karakoram. So this means the highest mountains in the world. Ez a Karakorum, ez ugye a legmagasabb hegy a világon. To pass from the Tarim Basin to India here, you have climbed to 4,700 meters, the pass. Ahhoz, hogy a Tarim-medencéből Indiába eljussunk, 4700 méter magasra kell másznunk. And you have other mountains almost as high as that all around. There is only one entrance. Egyetlen egy bejárata van ennek a medencének. There is a lake at the entrance. Maybe at that time, that lake now is almost, I think now there is no water at all. Or very little. Tó van, amiben most valószínűleg már nincs víz, vagy csak nagyon kevés. But maybe 2,000-3,000 years ago, this was a lake and was the gate to enter the Tarim Basin. If you cannot swim, you cannot enter. De 2-3 ezer évvel ezelőtt valószínűleg sok víz volt benne, tehát hogyha valaki nem tudott úszni, akkor nem tudott bemenni a Tarim-medencébe. This is the second Hungarian ősháza. The first one is the Carpathian Basin. Ez a magyarok második őshazája. Az első a Kárpát-medence volt, ez a második. Now I have been lucky because I have found a book that has been written by a Hungarian. Nagyon szerencsés voltam, mert találtam egy könyvet, amit egy magyar írt. But I think no Hungarian has ever read it or ever seen it. De azt hiszem, hogy a legtöbb magyar nem is látta ezt, nem hogy elolvassa. Actually, that book maybe exists in Hungarian bibliothèque. De a magyar könyvtárakban létezik ez a könyv. I don't know. I was lucky because one night I happened to find a Japanese website. Egyik este találtam egy japán honlapot. And in this Japanese website there was the digital copy of the book of a Hungarian author, Mark Aurel Stein. És itt megtaláltam Steinmark Aurel könyvének a digitális változatát. Mark Aurel Stein has not found much because he was not there to find Hungarian artifacts. He was not even there to find any archaeological artifacts. Stein Aurel nem azért ment, hogy magyar leleteket találjon ott. He was maybe there simply because he was an officer in the British Army. He had born in Hungary, studied in Tübingen in Germany, moved to London, went to India, became an officer of the British Army. I think he was a spy. He was on a recognition. I'm sorry, but I've been for 15 years an officer in the Air Force, so I'm used to these things. Valószínűleg csak azért volt ott, mert ő a brit hadseregnek volt a tagja. Ő Magyarországon született, Tübingenben, Németországban tanult, aztán elment Londonba, később csatlakozott az angol hadsereghez, és így kiküldték oda. Ezeket mind azért tudom mondani, mert én is a katonaságnál szolgáltam. So he was, I'm sure, I think, my opinion is that he was there to prepare an invasion of the Tarim Basin, because England... A véleményem az, hogy azért ment oda, hogy egy Tarim-medence megszállását készítse elő. I have a problem, I will not tell you which, because I have two problems with Van egy problémám, de dress. ezt nem fogom elmondani önöknek. 2 problémám van a ruházatommal. I will not tell you. Nem árulom el. So, the British
were pushing to control Afghanistan. They could never do it. But history doesn't help anybody. The Russians were so stupid to make the same mistake and had to get out of Afghanistan. Bush was much more intelligent. He has been fired after 8 years, so no problem. Oroszok is ugyanezt csinálták, csak ők nem voltak, a britek nem voltak annyira bolondok, mint ők. Because you know what? The ugrofinic populations non sto bestemmiando. Az finnugor nép, és most nem káromkodni szeretnék. This is not a bestemmia, okay? Ez nem egy káromkodás. The Finns were Hungarians. A finnek magyarok voltak. It's not true that the Hungarians were Finns. Nem igaz az, hogy a magyarok finnek voltak. But this is something that I will tell you about when we meet in the Coliseum, okay? Ez egy olyan dolog, amit majd legközelebb elmondok. Today we Kolosseumi találkánkon. We go ahead with this story. Now, so you know now from where your ancestors came, okay? Most már tudjuk, hogy honnan jöttek az önök elődei. And later on from Tarim Basin and around the Tarim Basin. Tehát Altáj vidékéről és később a Tarim medencéből és környékéről. Look what you have left there, your ancestors. Nézzük, mit hagytak ott az elődök. A blonde Mongol in the Altai. Egy szőke mongol Altájon. Woman, your man. Hölgyeim, az önök férjei. This is from Turfan, also just out of the Tarim Basin. Ez egy turfáni kislány, egy szőke kislány a Tarim medence környékéről. This is also blonde. Ez is szőke. This is blonde hair, but she has something very important, even more important than being blonde or black. Ez a kislány is szőke, de még lényegesebb az, ami az arcán van. These three girls come from Kashmir. Ez a három kislány Kasmírból jött. We will go back to Kashmir to check if they were Hungarian or not there. Okay? Kasmírba visszatérünk, hogy leellenőrizzük, hogy tényleg magyarok voltak-e. And this is Miss Budapest. És ez a kislány Miss Budapest. This is the granddaughter of a friend of mine. This is the granddaughter of a friend of mine. Ez egyik barátom unokája. It was not me, huh? Nem én voltam. I'm blonde. Én szőke vagyok. Okay. Now, this girl has a shirt which you cannot see it, but believe me. Ennek a kislánynak a blúzán ugyan nem látható, de higgyenek nekem. A black circle and 6 or 7 other black circles around. Van egy fekete kör, és körülötte 6 másik fekete kör. This girl has a maquillage or a tattoo. I think it is a maquillage. Ennek a másik kislánynak viszont az arcán van egy smink, vagy egy tetoválás, de azt hiszem inkább egy smink. 2000 years before it was tattoo. 2000 évvel ezelőtt ez csak tetoválás lehetett. The same circle in the center, say 6 or 7 other circles around. Ugyanez a minta, egy kör középen, és körülötte 6 másik. Bronze Age
Pannonia, Hungary. Bronzkor, Magyarország, Pannónia. There are everywhere in Europe in the Bronze Age. This is English. Egész Európában voltak ilyen szimbólumok a bronzkorban, ez angliai. Mark Auerstein helped me. These are in the Tarim Basin. He found them there. Stein Aurél kisegített engem, ő találta ezt a kettőt a Tarim medencében. Et voilà. The same thing in Hungary at the honfoglalás time. És íme ugyanaz, mint a Magyarországról a honfoglalás idejéből. Now, this was an idol, was a sacred symbol. Was it the representation of the Pleiades? Ez egy bálvány volt, egy szent szimbólum. Can be whatever. What is important is that this thing has been Hungarian for 5,000 years. Ami a legfontosabb, hogy ez a valami, ez 5000 évig magyar volt. És magyar megy. Bronze Age Pannonia to honfoglalás time. A bronzkori Magyarországtól a honfoglaláskorig. Örülök, mert több mindent tudok elmondani önöknek, mint amit gondoltam. So let me tell you this. Now, this may be where the Pleiades, you know. So the Pleiades can be seen all over the world, or maybe we have an astronomer here. The Pleiades can be seen only in half of the in the boreal hemisphere, or excuse me, a fiassuk szimbólum lehet ez. Nem tudom, hogy most csak az északi féltekén látható, nem vagyok benne biztos. okay, but anyway, it can be seen at least by half the population of the globe. Tehát mondhatjuk azt, hogy legalább a föld népességének a fele látta már ezt a szimbólumot. It's a nice group of stars. Egy nagyon szép csillagkép. So somebody in Canada or in South America could have had the same idea to make of the Pleiades a jewelry or something. Valakinek akár Amerikába, akár Afrikába lehet ez egy ihletője, hogyha valamilyen ékszert szeretne készíteni. Not so easy. De nem túl egyszerű. Nem ilyen egyszerű. Because look at this. This is maybe chalk or maybe pietra friabile. De nézzük csak ezt, ez valószínűleg mészkő, vagy valamilyen könnyen megmunkálható kő. So something that is worth nothing. Valami értéktelen. The other idols we have seen were made of gold, sometimes of bronze. A többi bálvány, amit eddig láttunk, azok aranyból készültek, vagy legalább bronzból. Actually, this is terracotta, this is maybe bronze. This Ez is also agyagból terracotta. készült, ez bronzból, ez is agyagból. At the honfoglalás time, the Hungarians had become rich in some way. A honfoglalás idején a magyarok gazdagok lettek valamilyen értelemben. I think this is gold. Maybe Azt this is hiszem, ez gold arany, vagy aranyozott, vagy... or bronze. I don't know. De lehet, hogy bronz, nem tudom. This thing was important anyway, regardless of which material it was made. Because actually it was. Ez egy nagyon fontos dolog volt, attól függetlenül, hogy miből készült. It was a symbol of sacredness. Mert ez egy szentségnek volt a szimbóluma. If you go to Cuba, Ha eljutnak Kubába, people there have a syncretic religion. So they have mixed up all together the voodoo
Az ottani embereknek egyfajta keverék vallása van, and the Christian gods. Amiben a voodoo hagyományokat, a tradíciót a kereszténységgel hozták össze. So one of the gods, the most important gods they have, tehát a legfontosabb isteneik, akik vannak, is la Madonna del Cobre. A La Madonna del Cobre-nak nevezett. What they do is that when they go to church, they pray the Madonna. Amikor elmennek a templomba, akkor a Madonnához imádkoznak. And when they go back home in the evening, they lit on their candles and things, their special rites, and they pray for the snake god. Amikor viszont esténként hazamennek, akkor a kígyó istenhez imádkoznak otthon. If you go to Cuba, you see people who pick up from the road small sticks. Kubában gyakran látunk olyan embereket, akik a földről kis fadarabokat szednek föl. Of wood. And they're poor people. They may have some, I don't have it, but you know the szegény emberek, de they may have a string which is broken. Esetleg van egy szakadt cipőfűzőjük, nekem most itt pont nincs, nem fűzős a cipő. They put these two sticks like this in the form of a cross. Ezt a két fadarabot kereszt formában összeteszik. And then the broken string, and they make és a it to become szakadt cipőfűzővel összekötik, hogy egy kereszt legyen belőle. This was the Cuban cross of the Hungarians. Ezt nevezhetnénk a magyarok kubai keresztjének. The Cuban cross of the Hungarians. Ezt nevezhetnénk a magyarok kubai keresztjének. Was maybe a stone they have taken from the road. Ez egy akármilyen kő, amit felvettek az útról. They had just made 6 scratches. Belevéstek, belekarcoltak 6 vájatot, egyet középre. And this was their cross. És ez volt az ő keresztjük. The cross. Ugyanaz volt számukra, mint számunkra a kereszt ma. I didn't want to tell you, but I must say the truth. So the Afro-Americans of Cuba, they cheat the Pope. Do you agree with me? Én nem fogom elmondani, de ez azért szentségtörés. Azt hiszem, hogy a kubaiak azért becsapják a pápát. Egyet értenek? The Hungarians have done the same thing for 1000 years. A magyarok is ugyanezt tették 1000 évig. The church, the basilica you call it, right? Basilica of Szent István. A Szent István bazilika homlokzatán. Timpano, huh? There is a Madonna. A timpanonján ott van Madonna. Of symbols of God in her head. Akinek olyan korona van a fején, amin ilyen régi szent szimbólumok vannak. Not the Christian symbol. Nem a keresztény szimbólumokra gondolok, hanem a régi pogány szimbólumokra. We will see this. And her Gunnar, come? Huh? Gunnar. At the end, he's decorated with the same line of Eastern goddesses, of mother goddesses, that I will show you on a Hungarian building
in the Tarim Basin. És a szoknyája alján az anyaisten ábrázolásokból készült minta van, ugyanolyanok, mint amilyen ábrázolásokat a Tarim medencében találtunk. Be careful, because when I invite you in the Colosseum in Rome, I will tell the Pope what you do. Vigyázat, mert hogyha eljönnek a Kolosseumba, akkor én el fogom árulni a pápának, hogy mit is And csinálnak. you know what the popes did in the Colosseum, yeah? They ate Christians. És tudják, mik történtek a Kolosseumba? Keresztényeket ettek. This is actually the symbolic representation of the Mother Goddess. Ez az anyaisten szimbolikus ábrázolása, Of the Hungarian Mother Goddess. a magyar anyaisten ábrázolása. Because the oldest one, not the oldest one of the oldest, is this figurine published by Gimbutas. Ez az egyik legrégebbi minta, amit Gimbutas adott ki először. She says that she had found many of these things. The oldest one in Vinca in 5000 BC, the most recent in Bayern, in a church, in a Catholic church. They also cheat their God in Bavaria. In a Catholic church in Bayern, dated 1811. Azt mondja, hogy rengeteg ilyet talált, a legrégebbét, azt Krisztus előtt 5000-rel, talán az egyik legújabb, viszont 1811-ben találta egy bájárországi templomban, egy katolikus templomban. This was the Mother Goddess with her arms open wide and also her legs, because she was going to deliver a child. Ez az anyaisten ábrázolása, akinek mind a kezei, mind a lábai széttárt állapotban voltak, hiszen éppen szülni készült. I can understand that a woman has to open the legs. I do not understand the position of the arms. Maybe because I am man. Nem értem, hogy miért kell széttett lábakkal, valószínűleg azért, mert férfi vagyok, nem értek hozzá. I have read that the Ainu in Japan have a special rod which is hung al soffitto. Azt olvastam, hogy az Ainuknak van egy speciális szerkezete, hogy így mondjam, two ropes, okay? amit két kötél rögzít a mennyezethez, and that they use it for helping delivery of women. És a vajúdáshoz használják ezt az eszközt. Ki mondta, hogy jaja? Now, you know why? Because I'm not sure of what I say. This is what I want to tell you. Én nem vagyok biztos abban, amit mondani akartam, de jó, hogy visszajelzett. On a Japanese website is a serious one, because it's the one that is usually quoted by everybody. Egy japán honlapon, amit sokan idéznek, úgyhogy biztos egy komoly. English is not perfect. They don't have an email address. In Japan, many websites do not have email addresses. Sok japán honlapnak nincs címe. Nincs e-mail címe. Looks like the woman would hang to this rope. Tehát úgy néz ki, hogy a nő az rátámaszkodik erre a kötélre. Sollevata. Felemelik. And somebody would have helped her to deliver the baby. But és valaki segít megszülni a gyereket.
I have doubts if I understood well if this is the real story. Okay, this is why I would have liked somebody to confirm everything. De örülök, hogy valaki már hallott róla, és... That would have explained the reason of this legs, arms. Ez magyarázza a kezeknek a pozícióját. So, this is the mother goddess in 5000 BC. This is the uterus. Tehát ez az anyaisten ábrázolás 5000-rel Krisztus előtt, ez itt a méhét jelképezi. It is in a strange position and of a strange shape, but nagyon look, furcsa alakja van és furcsa pozícióban van. here you have the uterus. Here you have something. Because íme the itt uterus is itt should van not az stay anyaméh. there. I'm not a woman, but I think that the uterus should be not there. Ez is az lehet, nem vagyok nő, nem vagyok benne biztos, de valószínűleg nem itt lenne a helye. Here again, the rhombus was another sacred symbol, sacred shape for the Hungarian. Íme itt is a rombusz, ami ugyancsak egy szent szimbólum, vagy jobban mondva egy szent alakzat volt. The Hungarians in 7000 years have never depicted a square. A magyarok Only circles, a 7000 év alatt soha nem rajzoltak szögletes formákat, mindig csak kerekeket. Were not circles, rhombuses. Itt viszont egy rombusz van. Now, here we see something different. The uterus is missing. Ez egy hasonló forma, az anyaméh hiányzik. There is something which is coming out from somewhere. De van valami, ami valahonnan kijön, itt alul. Could it be the amniotic sac? Lehet ez a magzatburok?